Sziasztok, én Lék vagyok, és ez itt a következő videóm, melyben folytatom a Let's Play Nextworld 2-t. Ott hagytam abba, hogy SD1 elején voltam, 34-es szinten, de mivel nem bírtam, ezért kimentem map 1-re, és megnézni, hogy mik voltak a bajok. Egyik baj, hogy ez a feltém csak plusz nullás volt, és ezt felhúztam 9-re, aztán visszamentem, próbáltam, de úgysem ment. Úgy gondoltam, hogy hát ez lehet, hogy igazából azt kell csinálni, amit a Ninjago mondott. Megpróbáltam, de bebugolódott, valamit csinált, de hiába kattintok rá még egyszer, mivel már elértem a 26-os szintet, ezért oda kéne adni neki a vértet, plusz a premium skill erőt, vagy plusz támadást. De mivel ezt nem tette, bejöttem mor középre, és ütöttem egy metint, mondom, hát ha dob valami vértet. Erre csak 2 szintet fejlődtem, mivel semmit nem dobott, úgymond. Ezért fölöslegesen ütöttem le, tehát így plusz 2 szint, plusz 3 gömböt fejlődtem. És hát akkor mondom, akkor inkább itt fejlődök 50-es szintig, és aztán újra megpróbálom az SD-t. De ott már viszont szerintem az SD2-vel fogok próbálkozni az elején. Nos, hát akkor lássunk neki a fejlődésnek. Úgy gondoltam, hogy ha van templomban, mivel itt eléggé jó adja az XP-t még itt ezen a szinten, elég itt ezzel így fejlődni, fölösleges bemenni SD-be. Hogyha gyorsabban akarsz fejlődni, plusz megvannak ezek a izék, akkor érdemes bemenni, de szerintem fölösleges. Lehet, hogy valaki így csinálja azért, mert gyorsabb, de én most ezt így fogom csinálni. Most ez a pár szint, hogy bejuss, tehát fel tudjam venni ezt a vértet, és eljussak arra a szintre, hogy már tényleg elbírja. Azt a 20 szintet már nem lesz nehéz ott benőni. És aztán 70-es szinten pedig elmegyek az elveszettbe. És ott fogok igazából farmolni. Egyrészt már nem, hát csak igazából még 4 darab könycsöp, azt hiszem, meg fú, nem is tudom mennyi szobrot kell még gyűjtenem, és addig fogok szerintem ott farmolgatni, stb. De szerintem itt már kell majd az egyik csont, vagy a támadást, vagy a másikat veszem, de viszont itt lehet ütni falevelet, ami igazából hasznos, mert majd kell húzáshoz. De viszont a békanyelv is jól jöhet. Mert ez is jó. Oké. Mondjuk a death csont rajtam van, tehát így ez jó. De inkább a támadót venni. Hát a támadót azt nem. Inkább ez. Nincs ide. A map 5-re, az az elveszettbe, azt hiszem állatok elleni erő kell, amire oda megyek, oda már föl leszek ottolva, tehát ott nem kell megint ezt csinálni, hogy kimegyek, bejövök, plusz még az pénzbe is kerülne nekem, tehát ez még egy promó, tehát így ingyen be tudok menni, és ki tudom farmolni az új térkép árát, az pedig shape-en megveszem, de jobbnak látom, hogyha inkább megveszem rúdban, mivel van 3 rudon, plusz még 200 villám, az 4 rúd, és körülbelül 4-5 rúdban már lehet kapni térképet, de viszont ha szólóval megyek, az másfél óra, és egy 1 órás gyűrűvel, plusz harmadik kézzel, vagy akár tolvajkesztyűvel egy csomó mindent ki lehet farmolni, plusz jobban is adja ott. Tehát ott azzal szerintem még jobban is járnék, de viszont ez drágább. Visszatérve a minó runokhoz, azért is szeretnék egyrészt átmenni a kékekhez, mert a pirosak már kezdenek eléggé kihalni, a kékek azért többen vannak, ott azért több ember van, akivel lehet beszélgetni, vagy akármi. Mondjuk itt is van egy-két olyan ember, akivel el lehet beszélgetni, de ő sem mindig van fönt. De viszont a kékeknél vannak olyanok, akik majdnem mindig fönt vannak, és velük igazából azért többet lehet beszélni. Ezért is megyek át egyrészt, másrészt olcsóbbak is a cuccok, stb. Itt azért el vannak egy kicsit szállva például. Mondjuk
tehát így a kisebb dolgok, amik ilyen, tehát ilyen fontosabbak ilyen húzáshoz, de mint a sémok ilyenek azért másabbak, mondjuk akár egy relikvia. Itt 100 nullát adják, ott 50-be. Azért is, tehát meg jobban kötődöm a kékekhez most inkább, mint a pirosakhoz. Meg egyrészt több a Minurun is, ott nap mint nap van, mivel sokan is vannak. Többet is mennek, nekem meg pont kellene, mert még meg kell csinálni tehát egy csomó mindent meg kell csinálni. Tehát egyrészt azért is megyek át. Viszont azért is, mert ide, tehát oda húz a szívem igazából. 39-es szinten vagyunk, haladunk az 50 felé, úgyhogy 50-es szinttől bemegyünk SD2-be. Oda is meg van már véve a belépő, tehát ott már úgy könnyebb lesz a dolog. És még egy valamit szeretnék bejelenteni, hogy van ez a mestervért, ezt megpróbálom dupla mobra optolni, tehát támadóra, szörnytámadóra, vagy szörny és erő legyen benne. Igazából a ninjának az kellene, az erő még, mint így optra, 6 hétre. Vagyis hát én ezt látom, hogy igazából az legyen én szerintem. És akkor felnyolc kövezném, és vagy kisorsolom, vagy pedig oda ajándékozom valamelyik nézőnek. De valószínűleg a sorsolás lesz. Valami volt még, amit mondani akartam, csak nem jut eszembe. Ja igen, hogyha valaki tehát nézi a videóimat és olyasmit ismer, amit így a videómon keresztül, az nyugodtan írja rám. Amikor fent vagyok, minden kérdésre válaszolok, beszélgethetünk, tehát nyugodtan, akár TS-re is felhívhattok és tudunk beszélni. Akár miről, Next, Cségó, stb. Szívesen beszélek mindenkivel, senkinek a beszélgetését nem utasítom vissza. Bármiben, ha tudok, segítek. Például lesz olyan, hogy tehát lesznek ilyen nyereményjátékok így Nexten belül, csak ez a farmolásomtól is függ. Mármint ilyen ambrózia, sorsolások, stb. Vagy ez a, mi az lélekgömb. Tehát hogyha, mit tudom én, kisorsolok 200 lélekgömböt, tehát így csak így mondtam egy példát, de lehet, hogy többet. De csak egy ilyen példa volt, hogy akkor ő abból már hát olyan 40 ambróziát tud beváltani a Darkmannál, és ez már hát egy jogar, plusz még ha van neki 10, akkor már 2. Tehát már így nyert ugye van, tehát ez, adok neki 40 rudat. Tehát már ez is olyan. Aztán, amikor már nekem nem lesznek szükségem, tehát már nem lesz szükségem a kék pecsétekre, akkor azokat valószínűleg ugyanúgy ki fogom sorsolni. Így Nexten belül, és hát egy csomó minden nyereményjáték lesz, tehát így nem tudom még, csak így mondtam egy-két példát, hopp, bénázok egy kicsit. Bénázunk. Néha ez is megesik. De miért mindig pont velem? Én vagyok ilyen bénázós fajta típusú ember. Tehát, hát igen. És lehet, hogy megint, de nem. Bízom benne, hogy nem halok meg megint. De viszont ez azért volt, mert túl sokat hívtam. De viszont az XP-t is sokkal jobban adta, mivel többet hívtam. Tehát ebből majdnem 2 szint jött. Ebből az egy köpiből. És ez úgy... Jó. Akkor... Hú... Nem is tudom, hogy mit mondjak még, mert valami pedig volt még. Ja igen.
hogyha valaki még cségózik, ö, és talán van kedve játszani, azzal is tudok elmemezni. Hogyha ilyen Silver vagy Nova rankom van, akkor természetesen a kisakkommal fogok menni, hogyha nagyobb, például AK Sheriff, akkor a nagyjal. De szerintem ez nem a Let's Play Next World 2-hez tartozik, tehát inkább ezt a témát hanyagolom is. Mert semmi köze hozzá. Akkor például a fejlődések, tehát már én is ugye 170 vagyok a nagykarival, bemegyek magára, igen, 1 óra hossz alatt egy gömb. Mondom, micsoda, egy gömb. És ez mind azért van, vagy mert meghalok, hiába van, tehát ilyen, tehát vagy rosszul vagyok optolva, vagy pedig azért, mert kicsit ütök. De valószínűleg mind a kettő. És meghalok. És ezért, tehát sokszor meghalok, tehát nem fogok azért venni ilyen csomó fogat, mert akkor egyrészt nem tudom szedni a jangot se, hogyha 1 órás azok közben, és még fönt van ez, tehát akkor az úgy megint kilövetett, és akkor bukom a pénzt. Tehát egyrészt ez is. Másrészt meg nem... Na, szívunk ezzel is. Sötét vezető. Minden megpróbáljuk ezt is lőni. És akkor azért mondom, na jó, akkor csinálok egy varit SD4 farmnak, amivel ambróziát, stb. Farmolok, és akkor jogor meg minden kijön belőle. És akkor úgy meg lesz. Plusz még a pénz lesz, tehát a rudak, az az SD3-mal, azaz ezzel, amivel most ezt a Let's Play-t csinálom. Azzal... Jó, ezt nem kell mondani. És írtam ide. Tehát ezért csináltam azt, hogy ezt hagyjuk, ezt úgyse bírjuk megvenni. És akkor kifarmolom a rudakat plusz minden, veszek hozzá cuccokat, vagy pedig ütök hadulat, és abból a sárkánytojásból ugye érni fog. Vagy ilyen különböző eventekkor így gyűjtek ilyen cuccokat, és ugyanúgy kinyitom a ládákat. Lehet, hogy videóban vagy azon kívül, és akkor úgy jönnek össze a cuccok, és akkor egyszerre húzom fel az egészet. Plusz még erre meg akarom csinálni a minóvértet plusz fegyót, mint a varira. És azzal minórunolni inkább, mint hogy a másikkal, tehát hogy a kisebbek is tudjanak jönni, ne csak mindig a nagyok. Tehát arra a szintre fogom megcsinálni, tehát a 170 lesz az, 190-esekkel tudjuk mindig plusz 140-esekkel. Ez így ami úgy alap. És akkor úgy minden meg lesz. Én úgy gondolom, de viszont már megint szívok ezzel az egésszel, tehát oszta. Vannak hol mentek. Mindegy, valószínűleg megint meg kell eletni magamat és futhatok fölfelé. Hú, oké, ezeket bírni fogom, tehát azt fogom csinálni, hogy megelem őket és beteleportálok templom elé. Nem templom elé, bocsánat, hanem a DT elé. De az a baj, mert olyan kevés idő van velem, úgyhogy valószínűleg át kell menni a másik karakterre is átrakni. Mi ez? Démon torony. Ide teleportálunk. És lentebb megyünk, mert ott azt hiszem több mob van. És ott elvileg bírnia kellene ezt az egészet. De ha nem bírja, azt is megértem. De hát ennek kéne, hogy bírja. És már jön a béka lába, még viszont majd kell. Úgyhogy végül hogy ütjük. Mi az? 3 darab? Igen. 3 darab. És még 5 szint van az, amit itt kell ütni. A minórunok pedig igazából ugye az egész vannak 3 percesek, és igazából én azért szeretek ilyen full változós runokra menni, mert azok gyorsabbak. Viszont vannak olyanok, ahol lassabb, tehát ilyen 5-10 percig, viszont tehát
ha ti belegondoltok, akkor igazából a 3 perces run az jobban megéri, és ezért húztam ki igazából például a változásomat is, hogy tudjak változni, de igazából minirunon is nagyon keveset ütök, és nem tudom, hogy miért, szerintem úgy, hogy az optokkal lesz a baj, és ha ebbe valaki tud segíteni, ez akkor nyugodtan írjon, mert én ehhez hülye vagyok, amint már mondtam az előző videóban is, természetesen, hogyha kell fizetek is érte, vagy nagyobb esélye lesz például megnyerni a sorsolást, tehát többször fogom beírni a nevét. Tehát a sorsolásba, tehát mit tudom én, van 1, 2, 3, 4, ez már rossz, már elszámoltam magam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cucc, de hát mondjuk a 8, az 8-ból csak 6-ot tud beoptolni, akkor 6 sorsoláson fogom például beírni egyel többször a nevét, és akkor az már úgy igazából úgy neki jobban megéri, mert kidobhatja a nevét többször, de viszont a többieket csak egyszer írom be. Csinálni fogok egy képet, és azt lájkolni plusz megosztani kell majd. És mit tudom én, csak mondok egy példát, azt mondom, hogy most van 65 feliratkozóm, akkor legyen 80, és akkor sorsolok. Csak így mondok egy példát, és akkor az úgy igazából nem is olyan sok, tehát még szerintem aznap kisorsolnám. Akkor lenne még egy olyan, hogy ha valakinek van Ninja nagymestervértje, és eladó, mivel nem kell neki, akkor azt írja le nekem, vagyis hát írjon rám, és azt is írja le, hogy mennyivel adja. Mert lehet, hogy inkább séért venném meg, de lehet, hogy inkább rúdért. És én csak most csak egy példát mondok, majd ő azt eldönti. Tehát akinek van. Viszont már lassan a videó végéhez érkezünk, mivel lassan benemem az 50-es szintet. Viszont lehet, nem halok meg, oké. Csak már itt közben kezdek jelezni, hogy meghalok. Viszont itt nyomogatom a potit, mint a hülye, plusz igen, meghalok. Tehát vannak ilyen cuccok lehet, amik ki fognak maradni majd a titán cucc húzásnál. Szóval valószínűleg lehet, hogy elrakom a varira, de lehet, hogy nem fogom húzni a varintnak a titán cuccot, csak addig még 166-ig, tehát amíg felbírja menni, és a cuccokat eladom. Tehát ennyivel lesz jobb. És vagy eladom, vagy kisorsolom a cuccokat, tehát mindegy. Plusz még akinek van radagos szeme, az is nyugodtan rám írhat, hogy mennyibe adja. Mert például nem láttam egy ideje radagos szemet, biztos van már kint, csak mikor én utoljára néztem, akkor nem volt. De inkább a nézőktől veszek, mint a nem idegenektől, tehát inkább nektek adom oda a pénzt, mert az inkább, tehát úgy fontosabb. Felőlem lehet olcsóbb is, vagy 5 ruddal drágább is, én akkor is meg fogom venni tőletek. De szinte gondolom, hogy ezért akinek van az a drágában fogja adni, tehát ezt meg is értem. Ha már azt mondják, hogy drágában is veszi, akkor inkább drágában. Tehát már alapból 5 ruddal többet fogok adni, tehát az hülyeség volt, amit mondtam először, hogy vagyis az 5 ruddal drágában fogom adni, nem adni, bocsánat. Csak már hozzá, ezt szokta csinálni a Next. És tehát ez az egész, tehát hogyha karaktercserézés semmi, és így bekressel az egész. És ez nem is felidegesít. Na itt is lennék, csak itt ezt a részt ki kellett vágnom, mivel nem is vettem volna föl, mert leállított, tehát alapból leáll, mivel úgy van beállítva, hogyha bezárom a játékot, alapban állja a felvétel. Viszont ezt itt kivágom, mert újra kellett, tehát kivágtam, mivel újra kellett indítani a klienst, mert beszélni se tudok.
mert ezt szokta csinálni. Egy embernél láttam idáig Face-en, hogy neki is csinálja. Szerintem ez... Tehát ráírtam DM-ekre, és azt írták, hogy valószínűleg a videókártyámmal lesz baj, és akkor aznap kaptam a gépet. És akkor, de ő hozzátett, hogy ő nem informatikus. Mondom, szerintem nem a videókártyámnak van baja, mivel a gépem ma lett összerakva, ma jött meg, ezért annak nincs baja, azt mondja, és akkor ő mondja, hogy igen, nincsen, tehát mondta, hogy nem informatikus. Mondom, rendben, oké. És akkor utána tehát, csak annyi volt, hogy kidobottam a elejére, viszont az egy órásomból veszettem, tehát ennyi volt a hátránya. De viszont ez már azután nem is izgatott, tehát ez már így lényegtelen volt. Visszatérve ezekhez a bugokhoz, láttam, hogy párat kijavított, mert van egy csomó, amit kijavítottak, de még mindig vannak hibák. Ezeket most így a videóban inkább nem nagyon részletezem, majd ami olyan, azt inkább leírom a teamnek, de viszont ezt is igazán megcsinálhatnák. Jó, mennyi békaláb jött, hogy ne csinálja ezt, hogy meg plusz még, hogyha csinálja, és legalább ne kelljen irányítani a klienset, mert ez kicsit idegesítő, de viszont aki nem csinál videót, az annak nem telik semmi belőle, viszont nekünk se, akik videót csinálnak, mert összevágják, tehát így mindegy, de azért így vannak bugok. Egy kevés, és akkor egy-két, és majd a negyedik oda fog menni, és amikor fullon lesz az ügy, utána erőbít 2-1 arányba, tehát ide 2, ide 1. Én szerintem így fogom csinálni. Van 25 békaláb. Hát az már jó. 26, 27, 28. Hát ez is jó. És akkor még ez a szint. Kimegyünk szerintem nap egyre. Majd. És onnan fogom majd folytatni SD2-ből. De előtte megnézem majd, hogy elbírja így. De reméljük, hogy igen. Viszont már oda is be van optolva ez a tudsz 3-5 TP-s, tehát szerintem jó lesz. Az a lényeg nekem, hogy TP legyen benne, hogy több legyen egy ninjának a TP, mivel kevés neki, hogyha nincsen optolva tudsz. Tehát, be is megyek 4 szintet, növök, már a fülest fel tudom venni. Tehát ott már alapból nyertünk, mert az szerintem jó van, optolva plusz mobos 62-ig felfejlődött, már alapból 3 cuccot tudok felvenni, és akkor már mindjárt ott vagyok, hogy tényleg meg lesz. 75-ös szinten, mivel a Ninjago csinált, ugyanígy fog csinálni egy ninját, mint én, csak ő nem fog videózni, maximum szerepel majd az én videómba. Plusz még egy haverom fog szerepelni, és pedig Ian Pivarinak hívják. Ő is segített igazából már nekem, például mikor kellett húzni a fegyómat, ahhoz adott Phoenix fülbevalót, plusz egyszer-kétszer adott rodat is, amikor nem volt pénzem belépőkre, és hogy be tudjak menni farmolni. Persze, amikor tudtam, visszaadtam némennyit, de még például a Ninjago-nak még, vagyis a Ninjago még most tartozik igazából. Majd kérdőjelre is vonom tőle, de amúgy nem vagyok olyan. Majd maximum mondom neki, hogy figyelj, nem kell, lehet visszaadnod azt a, kimondom, 18 rudat, de akkor mit tudom én, add kölcsön a fegyódat, még a ninjával fejlődök, hogy ne kelljen venni. De természetesen utána muszáj lesz, hát addig még ugye felmegyek 110-re, hogy meg tudjam csinálni a 110-es nagymesterfegyvert, ami természetesen jó. Most ezt a csoportot leütöm, és akkor elbúcsúzom, és ledob. Most mindegy, tehát akkor így ennek már úgy mindegy, tehát ez a videó így ennyi is lett volna, ha tetszett, iratkozz fel és lájkoljál. Én Lék voltam, sziasztok!